Nagy István a portrénak zömét és a modelljeit a barangolásai során válogatta ki, spontán találkozások révén. Történetesen ez a kendős lányka is, az én meglátásom szerint egy ilyen spontán találkozásnak lehet az eredménye. Tulajdonképpen egyfajta úti rajzként is értelmezhető, mint egy tájmotívumot, számára ugyanolyan jelentőségű volt az ember arc ábrázolása. Nagyon-nagyon szerette a frontális beállításokat, a portrét az mindig szembenézetűek. Nagyon kiemeli a beülésnek a szertartásosságát. Van egy ilyen archaikus szertartásossága az ábrázolásaiban. A figurái azok nagyon jól leolvasható, dekódolható, hogy milyen földrajzi közegben és milyen kultúrához tartoznak a modelljei. Ami a formai megoldásokat illeti, számomra ez ilyen személyes megfigyelés, hogy a Nagy István festészete, a pasztel műfajt tulajdonképpen ő azért választotta, mert ez nagyon megfelelt az ő barangoló életformájának, tehát az olajat azt nem vihette magával, mert az kenődik, lassabban szárad. És ezért a pasztelkrét az megfelelő médium volt számára, de ahogy ő használta a pasztelkrétát, meglehetősen eltér. Nekem korábban volt egy olyan előítéletem a pasztelkréta műfajával, hogy ez a puderes pólékony felület, ez ilyen nagyon feminin grafikai eszköz. Nagy István festészetére jellemző, hogy ő nagyon erőteljesen maszkulin festészetet tudott csinálni a pasztel műfajával. Nagyon keresetlen közvetlenséggel nyújt hozzá, sokszor csokorra fogta a kezébe a pasztelkrétát, 3-4 szint egyszerre, és azzal hozott létre ilyen irizált felületeket, mint ezen a kislányportrén is lehet látni, hogy a zöldek, a kékek és a sárgák egymás mellett ilyen irizálva jelennek meg a felületen, amit nem külön-külön hordott föl egyenként, hanem csokorra fogva a kezébe a krétát, úgy rajzolta meg a képeit. A másik jellegzetessége még a krétarajzainak, hogy többnyire egy első érintésből ott maradnak, nem nagyon javítgatta a fölhordott krétaport, az anyagot, hanem első érintésből ott maradt. Itt a színekben látható, hogy a háttérnek a zöld-kék irizált színei, azok átszűrik az arc árnyékos részeit, ugyanúgy. És abból egy kis komplementer színekkel a kis angolvörös és ilyen nápolyi vörös szín, amit megvilágítanak, csak az ilyen diszkréten bukik ki. Tehát majd, hogy nem, hogy a kislány arca ilyen rejtőzködve így lesimul a háttérnek a tónusába, és csak az orrcimpáját és a duzzadt ajkai az, amit érzékien kiemel. Amikor tájat fest, vagy állatokat, vagy bármilyen más természeti motívumot, azt mennyire antropomorfizálja. Nagyon megvan ez a képesség, hogy antropomorfizálja, de ugyanennek a fordítottja is megvan a Nagy Istvánnál, hogy az ember ábrázolásaiban nagyon ott van annak a lenyomata, annak a környezetnek, annak a kultúrának, vagy annak a természeti környezetnek, ahova ezek a modellek tartoztak. Majdnem egyébként azt gondolnám én, hogy sok portréból, mint hogyha úgy válogatta volna ki, mint hogyha mindegyikben egy kicsit hogy magára is ismerne. A portréban nem jellemző az együttérzés. Tehát nagyon kemények ezek a portrék, és nagyon szemtelenek amúgy. Már a Nagy István viszonya a modelljeihez. Az ő esztétikai alapelve az hogy a szép az, ami igaz. És nincs benne semmiféle agitatív erő, vagy agitatív szándék. Nem akar részvételt kiváltani bennünk, nem akar meggyőzni semmiről, hanem az adott pillanattal konfrontál. Egyénített arcvonásokban felfedi a közös mimikát, amit a kollektív sors uniformizált. A közös az, hogy a modellek arcába valami merevség ki, nem az élettelenségnek, hanem a közös élet terhének az arraikus fegyelmezettsége.
az uniformizáló maszk eltakarja az egyénit, hogy láthatóvá tegye a történelmileg rá kiróttat.